közeleg. Valami, amit talán nem tudunk feltartóztatni. Mielőtt véget ér a nap, elképzelhetetlen döntést kell meghoznunk. Volt dolgom sok kiváló harcossal. Erősebbek voltak, mint mi együttvéve, de meghaltak. Legyűrte őket az ellenség. Vagy egy erő, amitől kevésbé féltem, mint ettől. De mindaz, amit feláldoztak, nem ér semmit, ha most nem tudunk összefogni. Tegyétek félre a kicsinyes vitákat. És csak egyetlen dologra gondoljatok. Hogyha visszatértek, akkor testvérekként tértek vissza. De én mondom nektek. Még így is kisebb csoda kell. Hello. Ez lehetetlen.